Ez év májusában kezdte meg működését az Ördöngös Népzenetanoda. Horsa István, a tanoda megálmodója, kezdetben itt Komáromban a Portéka nevű családi zenekarokban kontrázott és dudált, majd zenész barátaival megalapították a Pikó és bandáját, ahol már a hegedű lett a fő hangszere. Óbudai népzenei tanulmányaival párhuzamosan erdélyi gyűjtőutakon járt, hogy a még élő népzenét eredeti környezetében tapasztalja meg. Ötletes honlapján mindent megtudhatunk az Ördöngös Népzenetanodáról, többek között bekukkanthatunk a Szamos utca 20-ban lévő tantermébe, megismerkedhetünk az általa tanított népi hangszerekkel. Havonta egyszer muzsikál zenész barátaival az Észak-Komáromi Art Café táncházában, ahol októberben először mutatkoztak be tanítványai. Büszkén mutattak be téged, mint az Ördöngös Népzenetanoda első tanítványa. Én nagyon szeretem a népzenét, és néptáncolok is, és úgy gondoltam, hogy ez most egy remek alkalom lesz, hogy én így jobban hozzákötődjek a tánchoz. Szerinted segít-e a táncos tudásod a zenetanulásban? Hát annyiból igen, hogy a ritmusok azok végül is ugyanazok, és a dallamokat is ismerem, mert azokra táncolunk, úgyhogy mindenképpen nagyon jó nekem ez így. Aztán a te példádat többen is követték a Garabonciás táncegyüttesből, kik járnak még, és milyen hangszerekre? Vörös Máté kontrás, és a Vörös Eszterő pedig hegedűn tanul. Milyen az összetétele a csapatnak, akiket tanítasz? Teljesen változó korosztály van, egész kisgyerek, 6 éves, illetve vannak felnőtt tanítványok, 40-valahány évesek is, úgyhogy teljesen változó, és igazából különböző szintről is indulnak, tehát vannak teljesen kezdők, most például a koncerten fölépett egy kisfiú, aki 2 hete fogott hegedűt a kezébe, de van olyan is, aki klasszikus tanulmányok után akar népzenét tanulni. Mi a módszered, hogyan tanítod a népzenét? Úgy tanítom, ahogy az évszázadokon keresztül hagyományozódott, tehát hallás után és megfigyelés után. Tehát ebbe a zenébe nem az a lényeg, hogy magát a hangokat kijátsza az ember, az még nagyon kevés, hanem a stílust kell megtanulni jól, és azt nem lehet lekottázni ezt a stílust, és innentől kezdve az egyedüli útja, módja a zenehallgatás ennek a tanulási folyamatnak. Neked családi indítatásod is van, kötődsz a népzenéhez, mégpedig hogyan? Hát igazából egész családom zenélt, régebben mind a 2 nagybátyám, anyukám meg apukám zenéltek, meg még volt egy énekesük, és így alkottak egy zenekart. És most nemrég, augusztusban én is kedvet kaptam hozzá, és kipróbáltam, hogy milyen ez a népzene. Hányan vannak északról és hányan délről, hogyha készítettél ilyen számvetést, hiszen ez egy tipikusan határmenti iskola? Most így nem tudom megmondani szám szerint, kb. fele tanuló felvidékről jár, egész messziről, Pozsonyból, Szőgyénből, tehát az egész felvidék, és hát Komárom és környéke. Tehát most indult a tanoda, tehát májusban indultunk, szerintem szép számmal növekszik a tanulóknak a sokasága. Egyáltalán van-e még szabad kapacitásod, hogyha valaki ezek után kap kedvet, akkor fogadsz-e még tanulókat, és milyen hangszerekre? Van még szabad kapacitás, szívesen látok mindenkit, akár csak egy ilyen, úgy hívom, hogy ismeretterjesztő órára is, amikor kipróbálhatja az összes hangszert, és kiválaszthatja a tanuló, hogy mi érdekli komolyabban. Hegedű, kontra, bőgő és kecskeduda. A tanítványok bemutatkozása után a táncosok vették birtokba a hangulatos helyet, amely az egykori földes padlójú szobákban rendezett mulatságokra azért is emlékeztet, mert itt is kis helyen sok jó embernek kell elférnie.